Érdekes a helyzetet, hiszen egy sikersportágban tevékenykedtél nagyon hosszú ideig, majd átálltál egy olyan sportágra, ami hát kuriózum itt Magyarországon, már csak azért is, mert ritkán esik a hó, és ha esik, sem feltétlen szánkózni járnak az emberek versenyszerűen. Érezted azt az oldalát is, amikor esetleg jöttek a szponzorok, és most érezheted azt az oldalt, amikor esetleg neked kell elmenni a szponzort keresni. Milyen ez a helyzet? Hát figyelj, hát tényleg voltak sok támogatóm, volt kajakenúban is, és mondjuk én az a szerencsés vagyok, hogy kenúból, akik voltak régebben, átmentettem a szánkóra. Tehát elmondtam nekik, hogy nagyon sok versenyem van 10-15 világkupa. A kajakenúban meg 4 verseny volt, egy szezonban 5 maximum. És látják benne a fantáziát ők is, és hogy azt értékelik, hogy egyébként, amit mondtál, hogy egyik sportágban még olimpiát nyertem, és nem álltam meg, tehát mentem tovább, és titokban vannak ilyen vágyaim persze, és ha megvan minden feltétel, milyen támogatás, ami most nem beszélünk nagy összegekről, tényleg egy ilyen szezoni felkészülésbe, a németek engem támogatnak, németek is. Tehát a következő olimpiára, a Szocsiba oda tudok érni. Tehát ott már úgy szeretnék ott lenni, hogy tényleg akár pontszerző is. Tehát ez a vágyam. És a támogatók szerintem látják bennem azt, hogy tudok küzdeni. Jó ilyen, mondhatnánk azt, hogy jó ilyen reklámfigura vagyok, mert tényleg kiszolgálom a szponzorokat mindenhol, ahol csak tudom. És ezáltal szeretnek is. Tehát én megmaradtam így embernek, tehát annak érre, hogy elég nagy sikereim vannak. Volt itt néhány előadás a rendezvény elején. Mennyire hasznosak ezek? Hallottál olyan dolgot, amit esetleg mostantól te is követsz, vagy átértékelődött benned valami, amit eddig követtél? Nagyjából, amit hallottam, nagyjából tényleg sportolónak az élete erről szól, hogy edzés, és arról kéne azt mondani, hogy csak edzenie kéne, és nem kéne szponzorokkal foglalkoznia, utána menni, mert nekem is az volt, hogy edzettem. A 2 edzés közt mentem szponzorokat keresni, közben nekem pihennem kellett volna, tehát ez nagyon nehéz. Most már talán vannak olyan cégek, olyan reklámirodák, akik 1-2 sportot így főkarolnak, és így ezt a részt leveszik a sportoló válláról, ami nagy segítség a sportolónak. De így is nagyon nehéz, mert azt látom, hogy a magyar cégek úgy nehezen szeretnek adni, mert nekem is sok külföldi cég volt. Én mindig azt mondom a szponzoroknak, azt üzenem, hogy a magyar emberek vagyunk, akkor magyar céget reklámozzunk és magyar sportolóval.